Új leszedett, de de nálad van a izémbi, 6-os. 1212 vagyok? Nem a zsebben. Sok Akkor ciao. Mortirollóról, Igyekszem. gyilkosról. Meg a gáviáról. Na, akkor búcsút veszünk a két sráctól mai napra. Hozunk piát estére Livinyóból. Jó, a viszki jöhet. Ami olcsó. Cigizni nem cigizek, de viszki jöhet. Na ciao. Na ciao, sziasztok. Ciao. Jó utat. Na, akkor mesélem a sztorit. Úgy döntöttünk, hogy a két jó madár az Bormió felé, visszafelé elteker. Hát van több opció is, amit választani lehetne. Az alapopció az volt, amit én próbálok teljesíteni, hogy innen a kempingből Tirano felé legurulok, egészen Mazzóig, és megpróbálom a Mortirolo és a Gáviát meghódítani a mai napon, és akkor úgy visszatérek a Gáviába, Bormióba, majd innen visszagurulok a kempingbe. Hát ez egy olyan 100 km, és Zolék mondták, hogy ők ezt most nem vállalják be, inkább ilyen egyéb opciókat kerestek, megnéztük a térképet, ajánlottam nekik a Torri di Freale Pass-t, ami 1950-re megy fel, és két dúzasztó tó van a Lettatéren, amit szintén körbe lehet biciklizni, vagy ugyanazon az úton a Foscagno hágó felé, egészen Livignóig is föl tudnak menni még az Eira hágót közbeiktatva. Nem tudom, melyik választási lehetőséget fogják választani, majd ki fog derülni. Megígértettem velük, jó, nem a viszkit, hanem azt, hogy csináljanak sok fotót, ha már én nem velük megyek, akkor legalább lássam, hogy nézett ki az a rész is. Na, annyit előjáróba, és akkor én indulok az ellenkező irányba. Magyarázottak annyit még a különvállás útján, hogy 2014-ben ebben a régióban én már tekertem. A Stelvión is jártam, és egészen Mazzóig gurultunk el. Benne volt tervben akkor is a Mortirolóra való feltekerés az országúti bringával, de hát akkora vihar volt, hogy én azt nem vállaltam be. Hát ha már újra itt vagyunk, akkor a második lehetőséget nem szeretném elszalasztani. A srácok pedig, ez egy baromi keményen emelkedő, a climbybike.com szerint az Alpok harmadik legnehezebb emelkedője, ezért azt nem vállalják be. És még egy fontos adalék a tekeréshez, a mai napon ultra könnyű csomaggal vágtam neki a hágóknak. Mindössze csak egy táskám van, amiben a délutánra, Gáviára beígért eső miatt hoztam magam esőcuccot, valamint némi kaja van benne, ami azért el fog kelni majd a 100 km során a mai napon. Hát a terv szerint valahol 2800 szint körül lenne talán a szintemelkedés, ami hát azért valljuk be nem könnyű, tegnapi Stelvio után azért alaposan kifárasztott. Megnézzük erre lefelé. Igaz, mi annó 2014-ben arra a balos irányba kanyarodtunk, ott van egy elhagyatott út, de én inkább ezt a bicikliutat követem most. Helyileg egyébként Lombardia tartományába, Sondrio provinciába, illetve Valtellina völgyében járok. Itt nem messze mellettem jobbkéz irányba folyik az Adda folyó, amely Kómói tóba ömlik, majd onnan folytatja tovább útját. Hát nagyon kevés víz van benne, szinte épp hogy csordogál az alján valami. Na, ennyire nincs szinte semennyi víz sem most az Adda folyóba. Az Addának egy befolyója. Kis vízesés. És amiért igazából megálltam, nem tudom, hogy később lesz rá lehetőség még lekapni. Az az út, amit az elején mutattam, az ott jönne le, ez egy kerékpárút.
egy elhagyatott alagútban végződik, plusz még 150 szintet meg kellett volna hozzá tegyek. Egyébként itt is van rá lehetőség felmenni a kerékpárútra, hát jó meredek, én most ezt fölöslegesen nem vállalom be természetesen, inkább gurulok le a főúton. Kerékpárút szintén egyébként ugyanebbe a főútba torkollik be, és nagyon meredek, 18%-os. Ez egyébként a 27-es számú főút. Kilátás pedig azt hiszem nem kell magyaráznom. Szerencsére a srácok is meg fogják tapasztalni, mert holnap erre fogunk gurulni. Immáron csomagokkal. És akkor mutatom a kerékpárútnak a végződését. Egy bátor derifensbe is vállalt. Egyébként azért ment a kerékpárút, mert az autók alagútba jönnek, és ez viszonylag hosszú. Ciao. Ciao. Az eleje már lankásabb, ott a tetején tényleg ilyen 18%-os, és ilyen S kanyarokat írunk le. Következzék egy újabb jó kis gurulás. 10%-os lejtővel. Grózió települése felé fogok haladni. És ilyen aprócska olasz falvak fognak következni. Ez 2014-ben ezt a kerékpárutat nem sikerült felfedezni. Úgyhogy most ezen fogok haladni, nem a régi főúton. Egyébként az autópálya ez pedig itt megy mellettem. Jól tudom, egyébként ez a kerékpárút ez nagyon sokáig tart. Most éppen az Adda folyó partjára hozott el. Itt azért már van bőven víz benne. Szóval a kerékpárút, hogyha jól emlékszem, akkor majdnem a Kómói tóig visz. De Tiránóig egész biztosan. Én ezt neten egyébként nézegettem. Ki is van írva, hogy 5,7 km, még ez a kerékpárút aktuális hossza. De ilyen szakaszokból áll, szóval lehet, hogy ahol az egyiknek vége van, ott majd következik majd a következő. Szóval neten egyébként nézegettem ezt a kerékpárutat, de a 2014-es utam során ezt nem igazán fedeztük föl, hát ezek szerint csak simán elsuhantunk mellette, és azért nem találtuk meg. Hát most kíváncsi vagyok, hogy milyen, összességében eddig tetszik. Mégiscsak jobb, mint azok a hagyományos olasz repedezett szélű utakon kavírnyálni a biciklivel. Helyileg egyébként ez Zondaló települése mellett kanyarodtam rá. Így meg, hogy lejt is, tényleg kellemes. Csak bámészkodnom kell. Van oncoming forgalom is. Ciao. Hoppá, kis emelkedő. Hangulatos erdős szakasz. Ilyen rövid kis emelkedők, lejtők váltogatják egymást. Főút pedig itt fut mellettem közvetlenül. Ez már kicsit meredekebb. Jobb kézre tőlem már Grózió települése. Ezúttal az Adda folyó most a bal kezem felől van.
És hát a főútról ismét letértem ugyanerre a kerékpárútra. Ilyen 5 méter széles, este kivilágított kerékpárúton haladhatok Mádzó felé, ami már nincs olyan nagyon messze. Egyébként jó erős pofaszelem van, nem tudom, hogy a felvételben mennyi hallatszik, remélem, hogy sok. Előttem a hatalmas hegyek. És a kerékpárút továbbra is ilyen nagyon kellemes 1 és 2%-os lejtéssel halad a völgyben lefelé, Tiránó felé. Továbbra is a kerékpárúton a 38-as út tövében haladok. Mádzó már nincs olyan nagyon messze. Egy 3-4 kilométerre korábban már ki volt írva a Mortiróló. A Monnó felől lehet felmenni, de én nem azt választom, én a klasszikusabb útvonalat, a nehezebb útvonalat szeretném választani. Van nálam egy kinyomtatott diagram, amit Zoli adott nekem oda. Azon megmutatom, hogy milyen jó kis szombos lesz. De amikor megnéztem, akkor hát én tisztában voltam vele, hogy kemény, de így papírra vetve vizuálisan újra megtekinteni elég őrült várakozásnak tűnik, de majd meglátjuk. Az biztos, hogy nagyon kemény lesz. Akkor akik még nem unják, az úgy még egy kis kerékpárút a vége felé, és már Mádzó szinte itt van mellettem. Nem sokára kezdődik a Mortiróló emelkedője. Valahogy ezért ki kéne vergődjek a főútra, mert onnan ágazik el, úgyhogy nem ártana majd valahogy egy kijáratot találjak. Ciao. Hangulatos kis kerékpárút. Ez tetszett, nagyon megérte bejönni. Erre föl. Jót írva, hogy bike. Hát akkor erre megyünk. Íme napirendem első számú pontja. Passo della Foppa, azaz Mortiróló. 1850 méter. Előjáróban néhány statisztika az emelkedőről, amíg még tudok beszélni. Erre meredek lesz, hogy nem hiszem, hogy közben fogok tudni kamerázni. 1300 méteres szintemelkedés kell megtegyek 12,5 km alatt, tehát az átlag több mint 10%, és a harmadiktól a 8. kilométerig az átlag kb. 11,5-12%-os lesz. Van olyan kilométer, amely 14% átlagban. Hihetetlen kemény. De ezt majd a diagramon megmutatom. Íme már emlegetett diagram. Az órán ugyan nálam 593 métert mutat, de 562 méterről indul az emelkedő. És akkor a piros az nem tudom mennyire látszik. 12,4, 14,2, 13,4. Akkor nem is a 8., hanem a 9. kilométerig egészen folyamatosan piros. Hát a vége az már szinte örömjáték lesz a maga 9 és 8%-os átlagaival. Van 12,5 kilométer, 1300 szint emelkedés, 1852 a tető, 10,5% átlag. Hát ez durva lesz. El leszek így a kora délelőtt folyamán, illetve kora délután folyamán. 31-es kanyar, 33-tól indult egyébként, és fölfelé csökken. Motorosok itt is vannak. Hát ez még csak egy ilyen 10-11%-os laza, 12-ben melegítő. A 31-es kanyar után van egy információs tábla, egy nagy térképpel. Onnan indulok, és a kék útvonal az enyém.
Valahol még csak ott járható. És akkor ott lesz Sondrio provincia és Brescia provincia találkozásánál a hágó. Hát csak ilyen meredekségű hajtőkanyarok vannak. Nem hiába mondta Armstrong annó, hogy ez a hegy, amin valaha edzett, a legbrutálisabb. Az ilyen 11%-os részek, ezek pihenésnek számítanak ezen a hágon. Kegyetlen. Egyébként nagyon jó itt az erdőben tekereg az út fölfelé. Van a nap állása, hogy ide nem süt. Úgyhogy egy jó 8-10 fokkal alacsonyabb az ember hőérzete. Az ilyen meredek hegyen, amúgy alapból olyan 30 fokos hőmérsékleten a völgyben, azért sokkal jobb így hegyet mászni. Azt hiszem, hallatszik, pontosan dél van. A 20-as és a 19-es kanyar közötti 1250 méteren található csobogóból vettem egy jó kis frissítőt. Meg is mosdottam. Pont jött mögöttem egy idősebb országút is. Ő is megállt vizet vételezni. Jó meleg van. Itt most már a növényzet az kezdi elhagyni az utat. Kicsit ritkásabb, úgyhogy erősen tűz a nap. Olykor nem ritka 30 fok se. Ez ilyen 15-18%-os részen az olyan, mintha egy helybe letusolnék. Nagyon durva. Tényleg komolyan az ilyen 9 és 12%-os részek, azok ilyen tök pihentetőnek hatnak. Ez így hülyén hangzik, de tényleg így van. Akciókamerás felvétel a 18%-os részről. Kegyetlen. Jó, a 4-jel tudok menni. Jó kis kilátópont 1400 fölött. Szemben a hegyek. Lent a völgy. És két országút is. Ők is kibaszottul szenvednek. Már bocsánat. 14-es kanyar. 11-es kanyar. 8 km a hágó kezdete óta. És megérkeztem a Marco Pantani emlékműhöz, amint az olasz kerékpáros szövetség a kalóz emlékére emelt. Ez a rész a hágónak már egy kissé lankásabb, innen már nem lesznek olyan meredek kilométerek, ahogy az elején mutattam a hágótáblán, de az eddigiek során azért megszenvedtem az emelkedőket rendesen. 18%-ból rengeteg volt, nagyon sok. Nem, megmutatom közelről a táblát nektek. Tehát a kalóz emlékére, aki 1970-ben született és 2004-ben máig homályos körülmények között, tragikus körülmények között halt meg egy hotelszobában, és ott látható, hogy az olasz kerékpáros szövetség 2006 áprilisában emelt ezt az emlékművet, és egyébként általában az szokott lenni a kerékpárosok között a bevett szokás, hogy az úgynevezett, hát bandériát, nem is tudom, ez magyarul talán fejkendőt jelent, ezt itt szokták hagyni. Ahogyan a Mont Ventoux-n az üres kulacsot hagyják ott, itt pedig a fejkendőt a kalóz tiszteletére.
Azért itt 50 méterre a hágótól azért beküldött egy 20%-ot. Ez már a Lankás 7-es rész. Micsoda csődület van itt a Ristoránténél. Az igen. Most már nagyon közel van a cél. A 4-es táblánál vagyok és egy 30 szint van hátra. Ott a cél. Mivel itt valamilyen amatőr kerékpáros verseny lesz, ezért igen komolyan készülnek. 200 méter. És én is beérkezem. Fent tehát a hágó tetején. Már elkészítettem a szokásos táblafotót. Egyébként itt nem csak az étteremben, de itt a hágó tetején is rendkívül sokan piknikeznek, elég népszerű hely. Itt pedig van mögöttem egy cél mögött egy büfé. Alatt 50-re lehetett gyorsulni. Jézusom, meg se tudok állni. Ez az oldal sem sokkal lankásabb. Edoló felé gurulok egyébként.
Camonica nevezetű völgyben haladok. Edolóból Ponte di Legno felé, a Gavi déli kiinduló pontja felé. Egészen 1000 méterig gurultam le, és onnan ilyen sunyi laposan emelkedik megint az út. Viszont elég nagy hátszelem van, ami picit segít. Ez már Ponte di Legno. Letértem a 42-es úton a kerékpárútra, ez pedig már a Gavia völgye, arra fogok befelé kanyarodni nem sokára balra. Megkezdtem a Gaviára az utamat felfelé. Ez még egyelőre a közös utaton Aléval. Mondjuk nem a kedvencem, már az sokat emlegetett betonfal mellett tűzőnapon. Nem a legjobb párosítás. 1400 méterről indulok, és 2620 méterig kell felkapaszkodjak. Nincs benne visszagurulás, tehát durván 1200 méter a szint. Ismét Zoli fantasztikus kinyomtatott hágó profilját vettem elő. Ha már megcsinálta, akkor használjuk. Mutatom a Gavia emelkedését Ponte di Legnóból. Én már kicsit fentebb járok, mint a 0. kilométer, 1400 méteren vagyok, tehát valahol a 3. és a 3,5. kilométer között járok. Kicsit lankásabb volt az út, 4-5-6% környékén folyamatosan, most is ilyen van, aztán látszik, hogy jönnek a sárgák, 9-8% fölötti részekkel, és kb. A 7. kilométertől szinte folyamatosan elég kemény lesz. A teljes táv az 17,3 km, majdnem durván 1400 szintet fog emelkedni, és ahogy mondtam, 2620 méteren van a vége. Átlagosan 7,9%-os emelkedés. Néhány szó hágóról, mi közben elég keményen beborult. 15 hajtűkanyar van rajta délről, északon 10. Az őskorban már használták ezt az utat, erről régészeti leletek tanúbizonyoskodnak, de a középkorban is népszerű volt, mert a velenceiek málhás utat létesítettek rajta, a Velencei Köztársaság, el is nevezték Strada Imperialénak. Majd a Velencei Köztársaság bukása után annak ellenére, hogy elbukott, és annak ellenére, hogy a hágót viszonylag szűk ideig lehet használni, az időjárás tekintve, annak ellenére népszerű tudott maradni. Az első világháborúban pedig hadi utánpótlásvonalként használták ezt az utat, majd a 1990-es években leaszfaltozták. A hágó út későbbi része az viszonylag szűkös lesz, egy nyomtávú, az északi az 2. Mitagadás arra 90-es aszfaltozás, ráférne már egy kis modernizáció néhol, mert nagyon töredezett az aszfalt. ...1750 méter után találtam az egyik kilátóponton egy csinos kis padot, és mivel jó 1 kilométeren keresztül szinte folyamatosan 14-18% között volt az út, úgy gondoltam, megjutalmazom magam egy pihenő erejéig. Hát a kilátás az nem rossz. Mögöttem éppen teheneket legeltetnek, úgyhogy ezért van az a nagy kolompolás. Azt hiszem, itt még elücsörgök egy kicsit. Mutatom felfele a tájat, egyébként már kezd elmaradozni a növényzet ilyen magasságban.
és ott legelnek a bocik. Akkor egy rövid szakaszon itt van vége a két nyomtávúságnak. Táblán olvasható, hogy 2 kilométeren keresztül ilyen keskeny lesz, váltakozó szélességgel 2,5 és 4,5 méter széles. Hát remélem figyelni fognak rám. Nehéz és a beszaratós között járhat. Folyamatosan 14-16%. Kibaszott durva. A Mortirolo után meg aztán főleg jól esik. Kézikamerázni esélytelen. Szerintem valahol be is dőlnék rá a falra. Hú, brutál. Hol ennek az akasznak a vége vajon? Azt a pados részt 1750 méterre rögzítettem. 700 métert jöttem, majdnem 100 szinten föntebb vagyok. Csak ennyire meredek. Most is már belenyalt a 14-be. X perccel és 150 szinttel korábban onnan filmeztem. A meredek rész alatt ennyit sikerült azóta feljönnöm. Fú, de brutális kilátás van visszafelé. Ez meg, mármint a Garmin meg elkezdett szórakozni. Állandóan autópauzét nyom. Pedig nem állok. Megyek szépen lassan. És a legjobbkor megy tönkre. Ha nem is tönkre, de normálisan nem akar működni. Annak jó sportkocsik errefelé is. Hú, brutális. Hát ugye 1009-en vagyok. Legalább ez az egy előnye megvan, hogy meredek. Iszonyat zabálom a szinteket. Út, és nem hiszitek el, de jól esik rajta pörgetni. Ez már lankás. Ilyen közel kell a kocsinak eljönni ahhoz, hogy meg tudjon előzni. Nem veszélytelen. Ezért nem kell 3 kerekű motort vegyél. Vicces kedvebe volt a tábla festő úriember, 114% az érdekes lenne. Ez a 14% se gyenge. Hát mondjuk a 18-at azt mondjuk nem értem, ezt miért nem táblázták ki, de 14 ki van. Közel 2000 méterhez újabb gyönyörű kilátópont. Ismét látni lehet a pados kilátóhelyet, hát már jóval fentebb vagyok. És látni lehet az út kezdetét is, ahonnan indultam a városból. Elég nagy a pára, egyébként a szemközti hegyoldalat sem látni, hogy a snitnek az elején mutattam. Olyan, mintha füstbe burkolódna. Közben mutatom az út további részét, azt elmondanám, hogy egyébként ennek az útnak a megépítése is szóba jött az 1820-as évek elején, amikor a Stelviót építették.
benne volt úgymond a pakliban, de a hágó kedvezőtlen időjárása miatt, amit már korábban említettem, amiért télen és tavasszal gyakorlatilag az ősz nagy részében is járatatlan volt a hágóút, és a gleccserek folytonos veszélyt jelentettek az utazóközönségre nézve, ezért akkoriban még az út megépítését elvetették, és ezért szavaztak inkább a Stelvióra. Ez valami elképesztő. Nem tudom, hogy a kamera mit ad vissza, de valami brutálisan jól néz ki. Igaz, ellenfény van. Hát... azt hiszem érdemes volt a Gáviának mégis a déli oldalát választani, ez valami brutálisan jó. Fú, de gyönyörű. És itt kanyarog egyébként a hegyoldalba az út. Ott jön lefelé a mocis. Az sem lesz gyenge kilátópont, de majd megnézzük. Rímel kilátópont. Ott sem gyenge földcsúszamlás lehetett valamikor. Azt hiszem, ezt nevezik mélységnek. Fú, hogy morajlik lent a patak. Nem tudom, hogy behallatszik-e. Motorozzaja mellett főleg. Fene vinné el őket. Ismét elkeskenyedik az út. De nem is azt akartam mutatni, hanem azt, amerre megyek fölfelé. Hú, de veszett jól néz ki. Ismét elővettem a diagramot. 2150 méteren vagyok pontosan. Tehát a 12. kilométernél még 5,5 van hátra. Azért még itt vannak combosabb részek. Van még 10% fölötti 500 méter is. Azért ahogy nézem és sajnálom, északról, mint hogyha kezdene áthúzódni a felhőzet, úgyhogy hát nem tudom, hogy a hágón mennyit fogok látni. Gyanítom, nem sokat. Szinte az egész környék már ködbe burkolózik, a nap se tudja már áttörni a párát. Pedig reménykedtem benne, jó kilátásom lesz. Remélem azért a beígért eső az nem fog megjönni. Na, az nem hiányozna. Ez egészen szürrealisztikus kinézete lett így a tájnak pillanatok alatt. Passzó kolléga Piranosik Béli túrája jutott eszembe, ahol az egyik hágóra ilyen tejködben ment föl. Már ez még nem tejköd, kb. 200 méter a látótávolság. Hát ezt sajnálom, valószínűleg a hágóból, illetve a hágó környezetéből semmit nem fogok látni. Pech. Jön föl a felhő. Ez pazar. Újra előbukkant a nap. Azért pára még tartja magát. A csodás az összkép. Hát ez egész durva. Mert 2003-on járok. A melegség is bedurvult. 9 és 10% között folyamatosan. Az előbb hagytam el a 4 kilométeres útjelző táblát. Tehát csak annyi van a hágóig. Na most jön a Gávián az alagutas rész. De nem biztos, hogy ott megyek. Mondom, miért nem? Hát egyrészt, mert hosszú, ha jól tudom, kb. 800 méteres, és ráadásul ugyebár emelkedik is. Másrészt pedig itt van az eredeti útnak a maradványa,
Elég köves, nyilván tolni fogom. Ott látom messzebb keresztbe le is van szalagozva, de ez engem nem akadályoz meg, hogyha el tudok menni arra felé. Úgyhogy nekem nincs kedvem most bemenni ebbe a jéghideg alagútba így mezzel. Mezem teljesen átitadódott nedvességgel, izzadsággal. Szerintem meg is fagynék bent. Úgyhogy megnézzük ez milyen. Tolás azért főveszem a bukosokomat, nehogy véletlenül egy leguruló szikrafejen találjon. Szóval akkor megkezdődött a tolós szakasz. Itt az alagút tövében 2340 méterről indultam. És hát látható, hogy itt azért a természet rendezkedik. Pavasziklák lezúgtak. Hát ezen Max Montival mennék végig, de nem kockáztatom a gumiaim épségét. Főleg mivel menet közben rájöttem, hogy hú, az szép mélység van itt, egy pillanat. Na szóval most már értem, hogy miért van leszalagozva. Hát így eltűnt az út. Szépet lehetne bukfencezni lefelé. Szóval mondom, hogy hát így menet közben jutott eszembe, hogy a kempingben maradt a pótbelsőm, illetve mind a kettő, amit hoztam. De azért bízom a Svábe maratonba, hogy most már ezen a kis rövid emelkedő szakaszon és a gormai guruláson már nem fogok defettet kapni. Itt valahogy átszenvedem magamat. Egyébként nem rossz vadkempingező hely. Sokan nem hiszem, hogy jönnek erre. Túl a deszkán és a szalagon haladott tovább gyalog a régi Gávia úton. Egyébként ezt az alagutat azt csak utólag fúrták bele az útba. Az eredeti útvonalban nem volt benne, az később jött létre. Hogy pontosan mikor kreálták, arról nincsenek információim. Pedig egy katolikus kegyhelyet látok magam előtt. Aha, igen. A falfestmény arról árulkodik, hogy itt bizony katonai teherautó zúgott le a mélybe. És fel is vannak sorolva az 1954. július 20-ai tragédia áldozatai. Ennek állít emléket ez a 2009-ben emelt oltár jellegű építmény. A falon itt is meg annyi emléktábla az 54-es szerencsétlenség emlékére. Íme az eredeti útjelző kőoszlop, 3 km a hágóig, de még a tolós szakaszból azért van hátra. Őszintén szóval nem is bánom. A hely földrajzi adottságát, az eldugottságot nem csak élményszerzés szempontjából használtam ki, hanem hát fél kilóval kevesebbet kell a hágó maradék részéig cipelnem. Kordon az van, de szépen el tudok sétálni mellette. És akkor ha véget érnek a galéria oszlopai, akkor újra csatlakozom az útba. Közben egy kis visszatekintés, ahonnan jöttem, illetve ahonnan kellett volna jöjjek. Hát így vaksötétben ezt a 805-ös alagutat, így, hogy 17 fok van a szabadban, szerintem ott benn van, vagy 5-10 között valahol. Szerintem jobban jártam, hogy ezt nem vállaltam be. Az alagút után 2400 méterről folytatom az utamat.
a már szokásos pára felcsapódás mellett. A meredekség az továbbra is az alagút előtt megszokott 9 és 10 közötti. Ott poccalat föl egy mormi. Ott menekül a hegyoldalba fölfelé. De nem is ezt akartam mutatni, nem is csak ezt, hanem azt, hogy szinte nem látom, hogy merre megyek. Itt egy hófolt, és ott pedig egy újabb kanyar. Hát ez szenzációsan jól néz ki. Ez a hágó visszafelé számolva utolsó 2 kilométerének szerpentin együttese, visszafordítóval. És ott bukik át a nyerekben. Nem tudom, hogy onnantól még mennyi lesz, de hát van veszett, jól néz ki. És ott egy kisebb tengerszem. Ha jól láttam, duzzasztott. Ez gyönyörű. Legszívesebben nem is sietnék, csak lassan már rámesteledik. 7:30. De durván jön föl az pára. Az előbb még tudtam itt egyet fotózni a sziklapárkányom, és mögöttem látszódott a hegy. Hát most semmi, mint a diszkóban lennék. Diszkófüst. De durva. A tó se látszik, semmi se látszik onnan, ahonnan jöttem. Hát ez kegyetlen. Belül az utolsó kilométeren. Az előbb egy Fiatból kikúrjongattak, hogy Grande, numero uno, why? Szóval imádom az ilyeneket. Ez mindent hozzáad az összképhez. Csodálatos. Nem a Red Bulltól, hanem az ilyenektől kap szárnyakat az ember. Ez valami mesés. Arrafelé fogok haladni még. Nem is látom, még hiába vagyok az 1 kilométeren belül, egyszerűen nem látom a hágót. Na most egy kicsit a pára látszatni enged a hágóból valamit. Oda megyek föl. Hú, de pazar. Az már csak tényleg hab lenne a tortán, hogyha a szemközti hegyekből, az Adamello csoportból is látnék valamit, és hát most látok még. Kitarthatna még a pára, ne jöjjön még egy darabig. Ahogy a szöveg mondja. Ott van a tavacska is. Hágótábla telematricázva. Ezzel a jó kis géppel jöttem föl. Jó kis Merida. Hát igen, az előbb jól csináltam egy fotót, meg egy rövid snittet. A pára ismét elnyerte a egy csoportot. Making our own make-believe. I want you when the sun goes low. Your body warm wants me close.
take you for a drive. Kiss me on the corner with your hand in mine. Ooh. Say you love me too. I give it to you. Freeze time when we align. All of what we can find. No way that the eye can hide. Till the blood runs dry. And I know that I won't be the same without you. Don't let this moment slip away.